Sziasztok mindenkit, üdvözlök! Ebben a videóban most a háttértárakról szeretnék egy bővebb beszámolóval szolgálni. A HDD-kről és az SSD-kről, mit, mennyiért, mikor érheti meg, feltétlenül kell nekünk SSD, ha kell, akkor melyiket érdemes, vagy ha maradunk a hagyományos HDD-nél, akkor mit érdemes választani. Legelőször is azt kell eldöntenünk, hogy milyen feladatra veszünk számítógépet. Ugye a csatornámon főleg gamer számítógépekkel foglalkozom, vagy gamer és munkára való gépekkel. És ha gamer számítógépbe gondolkodunk, akkor lehet SSD-t választani, viszont akkor érdemes, ha már bőven költöttünk egy jó videókártyára és egy processzorra, és ha még belefér a keretbe, akkor választhatunk egy SSD-t. Általában én a 240 GB-osat szoktam javasolni, de ha nagyon szorít a keret, akkor megfelelő lehet a 120 GB-os is. Ugye tudni kell, hogy SSD gyorsabb töltési idő, gyorsabban jön be a Windows rajta, ha rátelepítjük, gyorsabban tölt be a játék, a programok, viszont ha nem veszünk elég nagy tárhelyet, tehát nem fér rá minden az SSD-re, akkor lényegében teljesen fölösleges, mert hiába lesz ott az SSD a gépbe, hogyha HDD-ről kell mégis futtatnunk a programokat, a játékokat. És ami nagyon fontos, hogy hiába tesszük SSD-re a játékot, maga a játék nem fog jobban futni, nem tudunk magasabb grafikai beállításokat beállítani ahhoz képest, mint hogyha HDD-ről futtatnánk. Úgyhogy első körben, ha nagyon megvan szabva a keret, egy jó HDD-t kell találnunk. Ami nagyon fontos HDD-nél, hogy 7002-es fordulatszáma legyen, ezt a HDD-k leírásában megtalálhatjátok, és 64 megabájtos legyen, SATA 3 nyilvánvalóan, nem SATA 2-es merevlemezeket árulnak manapság. Azonban, ha használt piacon szemezgetünk, akkor fontos tényező, hogy SATA 3-as legyen a HDD. Na most, ha elég nekünk az 1 terabájt tárhely, akkor legjobb választásnak minősül a Western Digital Blue, 12.000 forintnál kezdődik, vagy a Seagate Barracuda, amely szintén 12.000 forintnál kezdődik. Ezek a legjobb árérték arányú 7002-es HDD-k. Ha esetleg nem elég nekünk már az 1 terabájt tárhely, ennél feljebb lépve nagyon óvatosnak kell lennünk, például VD alatt jellemző a 2 terabájtostól fölfelé a lassú HDD, tehát ez már nem a 7002-es, hanem az 5004-es. 22.000 forintért például a VD Red 5004-es HDD, én ezt szigorúan tiltó listára tenném. A boltok előszeretettel szereti kihasználni azt, hogy ha kell, ha nem tesznek egy SSD-t a gépbe, és háttért állnak egy dög lassú 5004-es HDD-t, aztán jól megszívatják a vásárlót, mert lehet, hogy nem feltétlenül kellett volna mondjuk a gamer számítógépbe SSD, mondjuk egy jobb videókártyának fejébe. Másrészt más gyártók alatt és márka alatt ugyanúgy találtunk volna 7002-es 2 vagy 3 terabájtos HDD-t. Például Toshiba alatt már egy 3 terabájtos 7002-es HDD olyan durván 20.000 forinttól kezdődik. És nagyon nem mindegy, hogy egy 2 terabájtos 5004-es HDD-t veszünk-e, vagy egy 3 terabájtos 7002-eset még olcsóbban. Az SSD-k világába átkocsintva, ami régen nagyon jó árérték arányban volt, az a Kingston 240 GB-os SSD. A Samsung SSD-k ez miért egy picikét azért lassabbnak minősül, ha megnézzük az írás és olvasási sebességet, viszont régebben nem 27-28 ezer forint volt, kicsivel 20.000 forint fölött meg lehetett venni. Azonban azon a sárból már egy jobb és gyorsabb Samsung 850 Evo 250 GB-os SSD-t kapunk 27.000 forinttól, tehát nagyobb tárhely, gyorsabb ez az SSD, úgyhogy nem fogja megérni a Kingston. Kingston alatt még találunk 240 GB-os SSD-t 25.000 forinttól, ez már gyorsabb írás és olvasási sebességgel rendelkezik. Talán még ezen el lehet gondolkodni, de én inkább a 850 Evo-t javasolnám. 2-3000 forintot tudunk spórolni maximum ezzel az opcióval. Szintén jó választás lehet Western Digital Blue 250 GB-os SSD. Elég jó írási olvasási sebességgel és szintén
27-28 ezer forinttól. Jobbnak nem mondanám, mint a 850 evót, inkább egyféle alternatíva lehet, ha éppen kifogyott az áruházból a Samsung, vagy valami úton, módon egy komplett boltba vásárolunk be, és akkor esetleg ez lenne az olcsóbb. Itt van még nekünk egy korszerűbb SSD is, 256 GB-os Samsung 960 Evo. Látjuk, hogy 38 ezer forintnál indul, tehát egy bő 10 ezer forinttal alapból drágább, mint a többi 250 GB-os SSD. Az írás és olvasási sebességet megnézzük, azt látjuk, hogy jóval nagyobb számokat kapunk, tehát mint SSD jóval gyorsabb. Viszont mindig számolnunk kell azzal, hogy míg a rendszer és a programok a gyorsnál is gyorsabban bevillannak, addig például játékoknál nem fogunk ettől több sebességet kapni. Töltési idő nyilván még kisebb lesz. Én úgy gondolom, hogy azért egy mezei felhasználónak egy Samsung 850 Evo gyorsaságú SSD, nem gondolom úgy, hogy nem lenne megfelelő, hiszen már azon is minden egy pillanat alatt megvan. Ha viszont gamer PC-re költünk, nem biztos, hogy az amúgy is elég drága SSD árak mellett még egy még szuperebb, hipergyorsabb SSD-re van feltétlenül szükségünk, és akkor lehet, hogy a számítógépbe nem egy GTX 1080 vagy egy 1080 Ti, hanem egy GTX 1060 fog belekerülni, és lehet, hogy nem is egy ilyetes processzor társaságában. Köszönöm szépen a figyelmet, sziasztok!